Az idei Múzeumok Éjszakája programsorozat egy bolgár szobrászművész kiállításának megnyitásával vette kezdetét Soroksáron. A rendezvény részeként ezután a bolgár ivókút felállításának egyéves évfordulója alkalmából tartottak ünnepséget. A galéria előtti téren elsőként Nacsa Lőrinc országgyűlési képviselő mondott beszédet. Azért jöttünk össze, hogy ünnepeljünk egy kicsit ezen a szép nyári estén. A Múzeumok Éjszakája országszerte több mint 2000 programmal áll majd rendelkezésre ezen a kora estén és egészen az éjszakában nyúlóan. Én láttam a kiállítás egy részét, mindenkit bátorítok arra, hogy később tekintse majd meg. Egy történetet hadd osszak meg önökkel, talán hallották már, hogy Magyarország kormánya és a magyar adófizetők többször segítettek Közel-Keleten az üldözött keresztények érdekében. Kórházat építettünk, iskolát építettünk, és egy falunak egy lerombolt, az iszlám állam által lerombolt falu egy részét is, 950 családnak a lakhatásán Magyarország fedezte, hogy újjáépítsék ezeket a házakat. Irakba történt, és az iraki püspök, aki ezeket a családokat összefogta és közösségben szervezte, ő mesélte nekünk, hogy amikor elkészültek ezek a szerény, de mégiscsak lakható új hajlékok, akkor a családok visszatértek oda, de nem mentek be a házba. És kérdezte, hogy tudjuk-e, hogy hova mentek ezek a családok, mit csináltak, mert egyikük se lépett be, sem a gyerekek, sem a szülők, sem az idősek nem léptek be a házba. Hogy hát biztos összejöttek hálát adni a közösség, vagy a templomot rendbe tették, nem. Hát akkor biztos az iskolát, hogy másnaptól legyen valami, összehordták, nem. Nem tudtuk kitalálni, és azt mondta, hogy először a temetőbe mentek, hiszen amikor az iszlám állam katonái, a terroristák bejöttek a településre, akkor az első dolguk az volt, hogy egy gyönyörű homokkövekből épített, díszített sírköveket 15-20 centis darabokra szétverték. Ez volt az első, minden előtt. És ezek a családok, ahelyett, hogy visszatértek volna az új lakásukba, kimentek a temetőbe, és 3 napig ott voltak a földön, aludtak, ott tettek, és azon dolgoztak, hogy az őseik sírjait visszaállítsák, azokból a 15-20 centis darabokból, ahol hiányzott, ott kipótolták, megpróbálták rendbe rakni, és ezután 3 nap után térhettek vissza, vagy mentek be először a házukba, és megkérdeztük, hogy ez miért volt. Azt mondták, hogy annyira azt tartják alapnak, hogy honnan jövünk, a múltat, az őseinknek a tiszteletét, hogy ők addig nem tudtak nyugodtan álomra hajtani a fejüket az új otthonukba, amíg ilyen állapotban volt a temető, hogy van egy alap, van a hagyomány, és Európának szerintem sokszor az a problémája, hogy ezeket a hagyományokat próbáljuk elfelejteni, ezeket a hagyományokat próbáljuk eltörölni. Én ezért arra gondoltam, hogy a hagyomány és a közösség jelentőségét emelném ki, hiszen egy hagyományra épülve, a bolgár kertészekre is gondolva jött létre ez az ivókút is, akik közösségbe tudtak szerveződni, hogy megvédjék az érdekeiket. A magyarországi bolgár ortodox egyházat is létrehozták, és próbáltak folyamatosan a közösség építésben előre menni, hiszen hagyomány és közösség nélkül elveszik az életünk, nem találunk egy olyan kapaszkodót. Akkor van jelenünk, és akkor van jövőnk, hogyha a múltunkat is megtaláljuk, ha tisztában vagyunk a múltunkkal, és nagyon szomorúan látom Nyugat-Európa egyes országaiban, hogy pont ezt a múltat, pont ezt a hagyományt próbálják eltörölni. Legutóbbi történet az, hogy egy nagyon neves angol egyetemen a 17.-18. században ott élt Nobel-díjasok, rektorok, dékánok arcképét levették, mert mindegyik túl fehér volt, és bántotta a sokszínűséget, hogy nem volt akkor egyetlen színesbőrű rektor sem, vagy Nobel-díjas abban az időszakban, ami hát nyilvánvalóan őrültség, miért kell a múltat megtagadni. Németországban is vannak hasonló történetek, hogy egyszerűen el akarjuk törölni a múltat, márpedig a múltra emlékeznünk kell, és az a feladatunk, hogy a múltra emlékeztessük a következő generációt, és azt látom, hogy itt összefogás, a közösség megvalósul, hiszen a Bolgár Nemzetiségi Önkormányzat, a Soroksári Önkormányzat emlékeztetni akar arra, hogy mi történt, hogy legyen aztán később jelenünk, meg jövünk. Enélkül szerintem gyökértelenek vagyunk, és ezért fontos üzenet Európának az, hogy itt áll ez az ivókút, ezért fontos az összefogás üzenete, és az ilyen látszólag kicsi dolgokon kezdődnek el azok a nagy dolgok, amely most már ott tart, hogy a bolgár országos önkormányzatban hihetetlen fejlesztések mennek végre, olyan közösségépítő dolgok. A kormány hozzá tud ehhez egy picit anyagilag is járulni, ez fontos dolog, de hogyha nem csinálnának táborokat, ha nem hoznának ide anyanyelvi tanárokat, ha nem lennének, nem támogatnák a tánccsoportokat, különböző közösségeket, zenekarokat, akkor mit sem érne az az anyagi támogatás. És ezért szeretném megköszönni mindenkinek azt, hogy részt vesz ebben a közösségi munkában, közösségépítő munkában, akár a bolgár színekben, az önkormányzat színeiben, akár itt Soroksáron, hiszen egy jó szó a szomszédunkhoz, az is a közösségépítés
egyik legfontosabb és kezdő lépése, és arra kérem önöket, hogy ne felejtsék el azokat a hagyományokat, amiket önök mindig is ápoltak és tiszteletben tartották, és adják tovább a következő generációnak, hogy ők is ezekkel a hagyományokkal és a közösségépítés tudatával megerősödve tisztességes, becsületes állampolgárát tudjanak válni. Az országgyűlési képviselőt Weimann Antal alpolgármester követte a színpadon. Hallgatva országgyűlési úr szavait, én azt gondolom, hogy ha ezt Soroksára levetítjük, akkor büszkén elmondhatjuk, hogy Soroksáron több nemzetiség, sok ember él egymás mellett békében és együttélésben, harmóniában. Én amióta csak tehetem, mindig erre törekedtem és törekszem. Ez a kút a bolgár-magyar barátság 10 éves évfordulójára lett felavatva 1 évvel ezelőtt. Én azt gondolom, hogy ez méltóképpen mutatja, hogy Soroksáron a bolgár, illetve más nemzetiség is milyen harmóniába tud együtt élni. Én azt gondolom, hogy ez példaértékű, és bízom benne, hogy az ország más területén is avatnak föl ilyen kutakat, vagy egyéb más monumentumokat. Ahogy az elhangzottakban is megfigyelhettük, hallhattuk, múzeumok éjszakája van. Ez minden évben ezen a hétvégén van megtartva, és Soroksár önkormányzata igyekszik mindig a kultúrából egy merítést adni a tisztelt érdeklődők számára, ez ma sincs másképp. Igyekeztünk egy szép, színes, tartalmas programot összeállítani. Úgyhogy én bízom benne, hogy mindenki, legyen az a fiataloktól az idősebbekig, megtalálják ebben az örömüket. Úgyhogy én ehhez az estéhez kívánok egy jó szórakozást, és minden jót kívánok. Köszönöm szépen. A beszédek sorát Varga Szimeon, bolgár nemzetiségi szószóló zárta. Dobar večer, dámy gospoda. Nem kell megijedni, magyarul fogom folytatni, tehát inkább úgy egyszerűbb szerintem. Csak úgy éreztem, hogy illendőségből azért illik bolgárul köszönteni, aki tud bolgárul. Szeretettel köszöntök mindenkit itt a Múzeumok Éjszakája és a Bolgár Rózsák napja keretében. Köszöntöm országgyűlési képviselő urat, alpolgármester urat, Kirill atyát, képviselőtestület tagjait és minden kedves vendéget, barátaimat. Először ez a gondolat talán, hogy Bolgár Rózsák napja ott vetődött föl, hogyha balra pillantok és meglátom a bolgár ivókutat, akkor mögötte rózsák vannak. Ahogy az Isten tiszteleten már hallottuk a református közösségben, a rózsa az a legszebb virág talán a Földön. A legszebb, talán így lehet fogalmazni. És szeretném megköszönni Barta Károly tiszteletesnek, hogy ilyen szép szavakkal illette a rózsákat, a bolgárságomat úgy meghatotta teljesen. Nagyon köszönöm, hogy ez a program ott kezdődhetett el, és ahogy fölvetődött az a furcsa kérdés, hogy mi köze a bolgároknak a reformátusokhoz? Hát nagyon sok. Barátok vagyunk itt Soroksáron, emberek vagyunk itt Soroksáron, és keresztények vagyunk, ami a legfontosabb szerintem. És ahhoz, hogy egymás mellett éljünk, ahhoz fontos, hogy összetartsunk, és egy dolog tart minket össze, a kereszténység. Visszatérve a rózsákra, a rózsák napja kezdődött a galériába Kozsuhárov Ognyán kiállításával, bolgár szobrászművész, aki itt él Magyarországon, és akinek a közreműködésével itt baloldalt megpillanthatjuk a bolgár ivókutat, aki ebben segített ennek a kivitelezésében. De ha itt a rózsákról beszélünk, talán a rózsák a szerelem, a nőiesség, és itt akkor férfiakról, ha beszélek, amikor az ember szerelmes, vagy szeretne kedveskedni, biztos egy rózsát visz a párnyának, vagy egy vörös rózsát, ami tényleg a boldogságot, a tisztaságot jelenti. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy nagyon fontos szerepe van annak, hogy rózsák napja itt kerül megrendezésre, és talán elmondhatom azt, hogy Magyarországon először, hiszen Bulgáriában ennek nagyon nagy hagyománya van, főleg Kaloférvárosban, és ez pont most van június elején. Biztos mindenki már hallott a bolgár rózsákról, a bolgár rózsaolajról, ami nagyon híres szinte az egész világon, mert az alapját adják az összes parfümnek a világszerte. Éppen azon gondolkoztam, hogy pénteken volt Vörös Sándornak a születésnapja, és utána néztem, és neki is van egy verse, amiben a rózsákat megemlíti, és én beszédemet akkor ezzel szeretném befejezni. Ó, ne kérdezd a rózsát, hogy hű marad-e hozzád, kérdezd a kósza felhőt, örökre égre száll-e? Kérdezd szemed világát, a sírba elkísére? Ó, ne vallasd a rózsát, mert hamar könnyre csordul.
Tündöklő bíbor esetén szeretni vágy a rózsa, pártja rejtélyből halálos illat árad. A győztes kézre vágyik, mely szárát elszakítja, a büszke szívre vágyik, ahol kitűzve szárad. A beszédeket követően megszentelték az ivókút vizét, az ünnepséget pedig a Rosica bolgár gyermek néptánc együttes táncával zárták.